Már is itt vagyunk műsorunk folytatásával. Napjaink című közéleti magazinunk következik. Aktuális témáink közül kezdjük mindjárt a pedagógusok COVID-oltásával. A nagy hajrában a mohácsi oltópontot keresték fel munkatársaim. Több mint 400 kórházi oltóhelyen, köztük a mohácsi kórházban rendben lezajlott a már korábban regisztrált óvodai és iskolai pedagógusok soron kívüli oltása. A vakcinázásra SMS-ben kaptak behívót azok, akik érvényesen regisztráltak. Az ő oltásuk csütörtökön, pénteken és szombaton történt meg, mégpedig az amerikai Pfizer vakcinával. Az oltási akcióra több mint 162 ezer dolgozó kapott behívót. Köztudottan már az első oltás után is jelentősen emelkedik a védettség a vírusfertőzés súlyos lefolyása ellen. Így hát nem csodálkozhattunk, hogy térségünkben is nagy volt ez iránt az érdeklődés. Stábunk a mohácsi oltópontról jelentkezik. Igazgató úr, milyen mély gyökerű az oltakozás a mohácsi kórházban? Gyakorlatilag mikor kezdték az első oltásukat? A COVID járványjal kapcsolatosan tudnék erről pontos információt adni. Ez év januárjában már az elsők között működtettünk itt a megyében oltópontot, amelyek száma azóta is egyre nő, hiszen a lakossági kedv jól látható módon rendkívül nőtt, és az oltottak száma is emelkedik, ami elkerülhetetlenül fontos ahhoz, hogy a társadalmat valóban ki lehessen nyitni, hogy a gazdaság újraindulhasson, és egy picit közelebb kerüljünk ahhoz az állapothoz, ami a COVID-járvány előtt volt. Egy picit azt is mondhatnám, hogy visszakaphassuk az eredeti életünket. Magyarországon elég jók a mutatók az oltottság tekintetében, túl vagyunk a 2 millió oltáson, és hát hamarosan a 2,5 milliót is elérhetjük, ami egy küszöbpont lesz. Miniszterelnök úr megígérte, hogy onnantól kezdődhetnek bizonyos nyitás. Így van, én úgy gondolom, hogy ehhez feltétlenül szükséges, bár ez még nem jelent kiterjedt nyájimmunitást, ami infektológiai szempontból ehhez fontos lenne, de az oltások várhatóan folyamatosak lesznek, és bízunk benne, hogy a vakcina is folyamatosan fog érkezni mindenféle irányból, amelynek következtében a lakossági oltottság növekedése rohamosan nőni fog. Európában is valóban ez egy kiemelkedő, ha jól tudom, mai napig is második adat a legnagyobb beoltottság következtében, ami én úgy gondolom, hogy egy kiterjedt védettséget adhat. Elsősorban ugye az oltottak során az idős populáció, a regisztrált idős populáció számára, aztán utána a krónikus betegséggel küzdők, majd a testületi rendfenntartó erőknek, majd a pedagógusoknak, és ahogy lehet már hallani, gyakorlatilag a gravida terheseknek is elkezdődik a biztonsági immunizálása. Mondhatjuk, hogy ez egy jó átgondolt oltási terv, gyakorlatilag tényleg mindenhova odaérnek előbb-utóbb? Én úgy gondolom, igen, hiszen a hírekből lehet hallani azt is, hogy olyan kis településekre az operatív törzs buszos oltópontokat telepít, ahol a közlekedés azt nem teszi lehetővé, hogy ez akadálytalanul megvalósulhasson. De én úgy látom, hogy az operatív törzs irányításával ezek az oltási bizottságok, ez a regionális és megyei oltási bizottságok abszolút szervezetten, tervezetten végzik a dolgukat, és ez annak az oka, hogy ilyen nagy számú és nagy ember anyagot átölelő, felölelő oltásnál, ugyanha be is csúsznak kisebb hibák a megjelenés tekintetében akár, amely bárhol előfordulhat, de ennek ellenére zavartalanul mennek és nagy számban történnek. Elfogadják általában az oltóanyagot, korábban csak nyugati oltóanyag volt, most már itt vannak a keleti vakcinák is, és egyre inkább úgy látom, legalábbis ezt lehet olvasni a híradásokból, hogy elfogadják ugyanúgy, mint a nyugatiakat. Én úgy gondolom, hogy az alapelv közös. Az a közös, hogy immunizálni kell az embereket, mert az az egyetlen esély arra, hogy azt a citokin vihart, amely egy teljes tüdő és légzési és keringési elégtelenséget okoz, elkerülhessük. Izraelben, ahol nagyon magas 70% körüli a lakosság leoltottsága, már láthatók a klinikai adatokon, hogy szinte 5% vagy annál lejjebb is csökkent a kórházba kerülők súlyos tünetesek száma. Ez magáért beszél, és ugyanezeket az adatokat láthatjuk, hiszen folyamatosan mennek a különböző oltási statisztikák, akár keleten, akár nyugaton, hogy valóban ez egy kiterjedt olyan immunitást tud biztosítani a társadalomnak, amely nem csak a kórházak terheltségét, de a halálozás számát is jelentősen csökkenti. Ebből adódik az, hogy mindegyik vakcina, hiszen mindegyik alapvető tanulmányokkal alátámasztottan tudja az immunitás kialakítását, vagy elérését az emberi szervezetben
produkálni, ezek van mindegyike jó. Más módon hatnak, bizonyos betegcsoportoknak óvatosságból, hiszen sok minden beteg adat, például a tumoros betegek esetében, vagy autoimmun betegek esetében nem áll még statisztikailag rendelkezésre, ezeket nyilvánvaló megfelelően kiválasztott vakcina típussal lehet, de az általános jó egészségi állapotra, prevencióra használt vakcinák céljára mindegyik abszolút megfelel. Arról hallhatunk és olvashatunk, hogy itt a különböző mutációk sokassága Európában. Magyarországon a brit mutánst mutatták ki ez idáig, és javarészt a betegek nagy része gyakorlatilag ezen a betegségen esik már át, és hát ezek az oltóanyagok hatásosak gyakorlatilag erre a betegség típusra is. Így van, de megjelent már a dél-afrikai variáns is, és a cseh variáns is, sőt a norvég mutációból is úgy tudom, hogy mutattak két hazánkban. Igen, hiszen az alaptézis azt mutatja, hogy ezek az alapimmunitási folyamatokat, amelyeket a vírus tud, úgy befolyásolják, hogy mindegyik ellen hatásos. Nézzük, hogy mi történik konkrétan egy ilyen oltóponton. Gyakorlatilag hogy zajlik itt a munka? A megyei oltócsoport a házi orvosok regisztrációja és betegcsoportba sorolását követően kiértesíti a betegeket. Az oltóponton mi megkapjuk azt a névsort, akiket fogadnunk kell. Általában ezek oltópontonként 100-150-200 beteget jelentenek egy nap. Talán ez eredményezte azt, hogy már lassan 7000 beteget leoltottunk az említett időszakban. Akik megérkezve itt a segítő katonák logisztikai hozzájárulásával megkapják az oltást, majd ezt követően 15 percig kell observálnunk, hogy hát ha valakinél alakul ki allergiás vagy valamilyen nem vált reakció, és ezt követően otthonukba távozhatnak. Gyakorlatilag milyen információra van szüksége az orvosnak az oltóponton, hogy milyen betegségekbe szenved, teszem azt az adott páciens, befolyásolja ez, hogy melyik oltást kapja meg? Természetesen, hiszen a felelősség az oltást beadó orvosé, és ezért kötelező is az oltás beadását megelőzően, míg a vizsgálat, tehát a megelőző vizsgálat kötelező, amely egy adatlap kitöltéséből és szakmai kérdésekből áll, ahol könnyen kiszűrhető, hogy milyen gyógyszereket szed a beteg, vagy esetleg van egy olyan krónikus betegsége, amely az adott vakcinát esetleg mérlegelendőnek tartja. Hogy milyen mellékhatások jelentkezhetnek oltás után? Tudjuk jól, hogy egy egyszerű gyógyszernél egy hatalmas listát olvashatunk, hogy milyen mellékhatásokkal járhat. Egy ilyen oltásnak úgy általában milyen vele járói lehetnek? Azt tudom mondani, ami eddig is hír lett, és a híradókból és a különböző információs anyagokból megismerhető volt. Tehát bármilyen enyhe és nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritkán súlyos mellékhatás, és lehet legsúlyosabb az anafilaxia, ami egy allergiás heveny reakciót jelent, ami azonnali keringés és légzés összeomlásra jár, ezért is kell a megfigyelési idő, de egyébként akár a H1, akár az influenza oltásoknál tapasztalt enyhe karfájdalom, bőrpír, viszketés, másnap levertség, fáradtság, esetleg hőemelkedés, láz előfordulhat bármely védő immunalapú oltásnál. Doktor úr, meddig maradhat velünk itt a pandémia? Gyakorlatilag a nyári immunitást említette, mint egyik sarokkövet. Ezt követően gyakorlatilag zárul egy kicsit a kör, védettebbek lesznek az emberek? Igen, ebbe bízunk, és ez is a cél. Tehát egyrészt a védettség megszerzése társadalmi szinten is, pont azért, hogy kinyithassuk a társadalmat és elindulhasson a gazdaság, a másik része pedig, hogy kevesebb elhalálozás történjen. Én várom azt, hogy ugyan várhatók még mutációk a COVID vírus esetében, de ezek az alapvakcinák alapszinten egyfajta minimum 70-60%-os immunizációt minden esetben elérnek, amely valóban nem attól véd meg, hogy megkapja valaki az oltott is a vírust, mert megkaphatja, de hogy ne legyen súlyos szövődmény vagy következménye, ez viszont erre kiváló mindegyik jelenleg. Olvashatunk róla, hogy aki már elkapta a betegséget, az 3-4 hónapig is védett lehet ezt követően. Aki oltást kap, az körülbelül mennyi ideig lesz védett? Hát ez egy nagyon nyitott kérdés. Jelenleg vannak folyamatban a különböző elemzővizsgálatok adatai. Úgy tudom, hogy minimum fél, de inkább egy év, sőt már a kínai vakcina, illetve hát nem akarok reklámot egyik vakcinának sem csinálni, de már beszélnek 2 éves védettségről is. Egy biztos, ha belegondolunk, a korábbi védőoltásoknál is, akár H1N1 vagy influenza évenkénti oltás volt a legbiztonságosabb, hogy most az újabb oltási generációk mit tudnak, nem tudjuk, ez a jövő zenéje, egy biztos, hogy amit most megkapunk, az közel 1 éves biztos immunitást tud szolgálni. Ismerve az itt folyó munkát, a kollégái erőfeszítését, meg van elégedve a csapat munkájával? Így kell helytállni egy ilyen kritikus helyzetben?
Sajnos volt módunk megtapasztalni, bár a Covid-dal együtt tanuljuk ezt az egész járványhelyzetet, de azt látom, hogy valamennyi munkatársam erőn felül teljesít, hiszen hétvégéket is igénybe véve, minimális pihenőidővel, az osztályon is helyen állva és forgórendszerrel az oltópontok között is látjuk el a dolgozóinkkal az oltási és a megelőzési és a gyógyító feladatokat. Maximálisan én úgy gondolom, hogy mindenki oda teszi magát. Rendkívül jó, hogy a társadalom pozitív visszajelzései erőt adnak számunkra. Rengeteg vállalkozó segítségéről, felajánlásokról tett tanúbizonyságot, ami nagyon jól esett, és erkölcsileg is nem csak maga az ajándék és a támogatása fontos, hanem az, hogy magunk mögött tudhatjuk és elismerik a munkánkat. Eredményes munkát kívánunk, és jó egészséget valamennyiünknek. Köszönöm szépen valamennyi munkatársam nevében, akiknek ezúton is köszönöm a helytállást. Márta Óvó néni Nagynyáradról érkezett, és már túl van az oltáson. Milyen volt az oltást megélni? Hát igen, nem is éreztem különösebbet, kedvesen fogadtak, nem is volt olyan hosszú a várakozás, úgyhogy nagyon, tehát rosszabbra számítottam, mint ami is. Most utána se érzek egyelőre semmit, remélem, hogy nem is lesz semmilyen káros mellékhatása. Magad részéről fontosnak tartottad, hogy oltakozzál? Hát megmondom őszintén, hogy először egy kicsit szkeptikus voltam, mert az influenza elleni védőoltásokat is ugye pedagógusként évenként felajánlották nekünk, de hát soha nem vettem úgy igénybe a védőoltást, és hála Istennek meg is úsztam mindig az influenzát, de itt most, ahogy teltek a napok, a hetek, a hónapok... Ez egy komolyabb dolog, ez ugye? Komolyabb dolog, így van, és fontosnak tartottam, hogy a szüleim 80 és 90 év közöttiek, őket is mindjárt regisztráltam, ők is megkapták ezt a Pfizer vakcinát, most március 5-én a másodikat is, és én is fontosnak tartottam, hogy most tényleg, ahogy az ember a környezetében, közvetlen környezetében is hallja, hogy egyre több a beteg, különösebben itt a mutáns változat kapcsán, tehát ez a legjobb. Már régi idősek is mondták, hogy bár mindenki maga dönti el, de azért mindig tegyük azt, amit a többség tesz, tehát hogy tényleg védettek legyünk és visszatérhessünk a mindennapi életünkhöz. Fontos döntés volt a kormány részéről, hogy a pedagógusokat, az óvónőket és gyakorlatilag a bölcsödében dolgozókat is beoltják? Igen, ez nagyon pozitív gondolkodás volt, hiszen a gyerekek lehetnek hordozók, ugye, de ők nem lesznek feltétlenül betegek, de mi pedagógusok ki vagyunk téve, már korunknál fogva is, meg mi nem tudunk egész nap maszkban dolgozni, az az igazság, és nem bírjuk ki, hogy a kisgyerekeket ne öleljük magunkhoz, ne engedjük magunkhoz közel, úgyhogy ez egy nagyon bölcs döntés volt. Flottul ment-e itt az oltakozás, gyorsan ment-e a ceremónia? Igen, gyorsan. Tényleg itt a katonák útba igazítottak, és fertőtlenítettek, testhőmérsékletet mértek, én már otthon kitöltöttem ezt amit postán megkaptam, ezt a regisztrációs lapot a betegségeimmel kapcsolatban, úgyhogy mindjárt be is mehettem is, és megkaptam az oltást, úgyhogy meg vagyok elégedve. Ismerősi körödben is sokan oltakoznak, illetve várnak az oltásra? Igen, most az egész család, fiam is pedagógus, ő is regisztrált, és a barátok között, a rokonok között van orvos is, a gyógyszertárban, tehát egészségügyben dolgozó gyógyszerészeti asszisztens, és őket is bennünket már arra motiváltak, hogy Márti, minél előbb oltassátok be magatokat. Mikor kell jönni a második oltásra? Azt is már megmondták, hogy május 6-án ugyanebben az időpontban, úgyhogy akkor megkapjuk a másodikat, és utána ugye 2 hétre rá kialakul a teljes védettség. Az iskolák április 19-ei nyitására a beoltottak szervezetében már részben kialakul majd a COVID elleni védettség. Ez akkor lesz teljes, ha a második oltást is megkapják, és eltelik még legalább 1 hét. Bízzunk benne, hogy a vakcinák segítségével előbb-utóbb kialakul a nyájimmunitás, és megszűnik a járvány idehaza is a nagyvilágban egyaránt. A vízi közművek kiépítésére és felújítására jelentős uniós és hazai forrásokat biztosított az Európai Unió és a kormány. Térségünk élt is a lehetőséggel, és a beruházások elkészülte után a DRV-nek adta át a készrendszerek üzemeltetését. Jövünk már is a részletekkel.
A Dunántúli Regionális Vízmű ZRT Bolyi üzemvezetőségének szakmai irányítását 9. éve a tapasztalt vízműves szakember Tornai Tamás látja el. Feladatuk kollégáival együtt igencsak szerteágazó, és egyben megnőtt az elmúlt években, hiszen a már létező közművek bővítésére és megújítására került sor térségünkben. Több milliárdos nagyságrendben újult meg az ivóvízhálózat és a szennyvízhálózat is, Bolyban egy komplex új szennyvíztisztító teleppel kiegészülve. Ezt a modern, egyben korszerű hálózatot üzemeltetik, karbantartják, és a nap 24 órájában felügyelik a DRV munkatársai. A DRV ZRT ugye több mint 100 éves múltra visszatekintő víziközmű szolgáltató társaságról beszélünk. Magyarország legnagyobb víziközmű szolgáltatója. Több megyébe üzemeltet ivóvízrendszereket, illetve szennyvízrendszereket. Itt a Baranyai térségbe is 2012 óta csatlakozott például a Bolyi térség a DRV-hez, illetve 13. január 1-től például Siklós, egy nagyobb város innen a térségből, és akkor alakult ki ez a Bolyi üzemvezetőségnek is nevezhető rész. Most az elmúlt években, ugye 9 éve vagyok itt a cégnél, volt egy-két átalakítás, és most a legutolsó szervezeti átalakítást követően a DRV közel 400 települését 15 üzemvezetőségre osztották. Abból itt a Bolyi üzemvezetőséghez 28 település tartozik, annak vagyok az üzemvezetője. Ugye nincs mindenhol szennyvízszolgáltatás, szennyvízelvezetés, nagyobb településeken van, illetve hát most már a kisebb településeken is ugye történtek projektek, de 28 települési ivóvíz szolgáltatását látja el. A Bolyi térségét nézzük közvetlenül, itt Monyoródi területen van a kút, régóta is ott volt kettő darab kút, ott az egyiket el kellett tömedékelni, és helyett egy melléfúrásos technológiával az elmúlt pár évvel ezelőtt lett egy új kút létesítve a meglévőhöz, tehát kettő darab kút látja el ezt a térséget. De a DRV-nek olyan rendszere van, hogy Mohács irányából, a Dunavízből, tehát parti szűrési kutakból nyerhetünk ki nagyobb mennyiségű vizet, és az látja el a többi települést, itt Bolytól északabbra értem a településeket, és ott van egy nagyobb átmérőjű vezeték egészen Pécsig, és onnan is van egy lecsatlakozása a rendszernek Bolyt térségébe. Tehát ez azért jó ilyen szempontból műszakilag, mert hogyha a Monyoródi kutakkal esetleg valami probléma van, vagy a csővezetékkel, tehát a víz kivétellel valami gond van, akkor erről a szentáv vezetékről tudunk vizet ide irányítani, tehát biztosítva van egy másik irányból is a vízellátása a térségnek. Ez nincs mindenhol így megoldva, például ott van Siklós, 9-10 ezer fős nagyságú város, ott a saját kútjaiból látjuk el ezt a nagyvárost, tehát ott, ha valami gond van, akkor ott nincs egy ilyen másik betáplálás például. Az elmúlt években, visszanyatom 2015-17-ben volt itt olyan projekt, ami Bolyi térségét érintette, az ivóvízminőség javító program keretében, egy KEO pályázat támogatásával létesült egy új kút, ugye a Monyoródon, amit említettem, egy 200 köbméteres globusz lett egy új építve, ugye Bolyi térségébe, illetve problémánk volt a Borjád, Pócsa-Nagybudméri területen, ott ugye a saját kutyuk volt, és ott már nem voltak olyan paraméterű a kinyerhető vizek, ott voltak problémák az ivóvízellátása minőségre, és erre a rendszerre csatlakozott rá ez a három település, így össze kellett kötni Bolyt Borjáddal, tehát ott lett egy távvezeték, kiépítve egy új, és felújítások történtek, ezt tartalmazta így nagy vonalakba ez a projekt. Hasonlóan volt egy KEOP-os program Nagynyárád települést érintve. Ott is egy nagyon kis vízhozamú saját kútja volt a településnek. Ott közel egy 80 köbméter mondjuk a napi igény, tehát nem egy nagy mennyiségről beszélünk, de hogyha nem tudja azt a kút, akkor ugye vízhiány alakul ki. Így abban a KEOP programban pedig vízvezeték rekonstrukció lett elvégezve, egy 5-600 folyóméter hosszan a településen az összes tolózárakna föl lett újítva, tehát csatlakozó szerelvények, illetve szintén össze lett kötve ezzel a Bolyi rendszerre, tehát Bolyi
és Nagynyárád között is egy új 110-es KPE vezeték lett lefektetve, körülbelül egy 4 km hosszan egy nyomásfokozóval, tehát az tartalmazta azt a programot, és így szintén ezt a jó minőségű vizet tudjuk most már ott is biztonsággal, meg mennyiséget is biztosítva a lakosság, illetve az ipar számára. Bolyba ugye megvolt a szennyvíz elvezet, és meg volt egy régi szennyvíztisztító telep. Ebbe a KEO programba ezen szennyvíztisztító telepnek a teljes átépítése megtörtént, ugye adott volt a helyszín, de viszont egy nagyobb kapacitású, meg hát akkor szellemének ma megfelelő technológia lett ide kiépítve, illetve hát már korábban is már egy-két település már csatlakozott ehhez a bolyi rendszerre, például a Zajk térsége, de új települések, köztük Szederkény legnagyobb volt ebbe a programba, de a Borjádi, Máriakimindi, Versendi területek lettek új csatorna kiépítve, és azok lettek rácsatlakoztatva erre a rendszerre. Átemelőkkel, szintén ezzel a bejelzéses technológiával, ami a háttérben van, tehát ott is ugyanúgy fontos nekünk, hogy egy szennyvíz átemelő működéséről már az elején tájékoztatva legyünk ugye a bejelzés által, tehát már ott ki tudunk egyből már vonulni, és ez épült meg itt a térségbe. Bolyba rekonstrukciós területek is lettek ebbe a projektbe, tehát régebbi, kisebb kapacitású átemelők újultak meg, és kevesebb is lett darabszámra is, és így oldottuk meg a hibáknak a csökkentését is, tehát a hiba számunk ezáltal sokkal kevesebb lett ezekkel a régi elavult kis szennyvíz átemelőkkel, amik itt Bolyba településen voltak kialakítva. Az iszap kezelése is sokkal jobban meg lett oldva, mert ugye az is egy végtermék. Tehát itt nekünk az a lényeg, hogy legyen egy tiszta víz, amit ki tudunk, vissza tudunk engedni ugye a természetbe, egy vízfolyásba, illetve a visszamaradt szennyvíz iszap, ami meg az a lényege, hogy minél szárazabb legyen, azt is ugye tudjuk, ugye elszállítjuk egy komposzttelepre, ahol ugye ott kerül feldolgozásra. Tehát ez a két végtermék egy szennyvíztisztításból. Ez a vonal is egy elég nagy felújításon esett keresztül, tehát olyan gépek lettek ide betervezve és alkalmazva, amik ezt már biztosan tudják, ezeket a paramétereket, amit például egy komposzttelepnek beszállításra kerülő szennyvíziszapnak is tudnia kell. Reméljük, hogy sokáig örök lesz, úgymond, hát azon vagyunk, hogy ezt fenntartsuk, ezt az állapotot, tehát itt a gépeknek a karbantartásától kezdve itt elég komoly dolgok vannak, tehát ezekre ügyelünk, és ezért van a DRV mögöttem, mert erre a szakszerviztől kezdve állódatunk, ez így van kialakítva az egész szolgáltatónál, és ha valami gond van itt a Bolyi térségben, akkor nekem van egy nagy hátterem, tehát én a másik 14 üzemvezetőségtől abban a pillanatban tudok anyagot beszerezni, olyan raktárkészlet van a háttérben, amit egy kisebb üzemeltető nem is tudott létrehozni saját magának. Itt ez is ugye a nagy háttérnek ez az előnye, hogy ilyen van szakmailag is, ha segítség kell, tehát bármi ez rendelkezésre áll itt a cégen belül, illetve hát olyan szakszervizek állnak a vízmű mögött, olyan vannak szerződésben, amik napi 24 órában azok is készenlétben vannak, tehát ez is hozzátartozik egy nagy rendszer felépülésénél. Dolgoznak a kollégáink ugye 24 órában, tehát úgy is épül fel a rendszerünk, hogy napi 8 óra munkavégzés követően egy készenléti szolgálatot adunk. A DRV nagy erőket fektet a bejelzésre, például tehát egy tározóknál, kutaknál, azt egy központi rendszerbe látja a diszpécser szolgálat, az nem az én embereim figyelik, hanem arra külön van egy diszpécser szolgálat, 24 órában ezt figyelik. Tehát ezért is jó, hogy úgymond egy nagyobb rendszerhez csatlakozni, mert ott ezek a technológiák rendelkezésre álltak a korábbi években, és ugye Bolyba csatlakozott hozzá, akkor ehhez fejlesztette hozzá a DRV ezt a térséget is. És így azt eredményezi ez a távoli rálátás a rendszerre, hogy sokkal hamarabb tudunk reagálni egy problémára. Tehát nem a lakossági bejelentésre kell rámozdulnunk egy készenlétbe éjszakra, amikor már betelefonálás van, hogy nincs víz,
hanem ugye a diszpécser szolgálat már látja, hogy a kút már nem termel, és kéne neki, mert leesett a vízszint a tározóba, tehát ilyenkor órákat tudunk nyerni, és ezért se veszi úgymond észre a lakosság, hogy valami probléma van. Tehát mi akkor már reagáltunk rá, elindultak a szerelő kollégák, otthonra egy készenlétes csapat, és már kezdjük felderíteni a probléma helyét, lokalizáljuk, és minél hamarabb el tudjuk kezdeni a hiba javítását. Tehát azért nem biztos, hogy észreveszi a lakos, hogy már nem folyik a csapból a víz, mert már előtte már elkezdtük a munkát, javítjuk a vezetéket. Tehát ezt a háttérmunkát nem látják, és hála jó Istennek nem is kell. Mindig akkor vesz észre a lakos, hogy vannak vízművesek, amikor nem folyik a csapból a víz. Hát de lekapom, ez ilyen szempontból talán ennek a technikának a megléte folyamán már egyre kevesebb van. Szemmel látható olyan jól működő, precíz rendszer a Bolyi vízi közmű. A DRV munkatársai mindent megtesznek a zavarmentes üzemeltetés érdekében. Kérik az önök segítségét is, hogy ez a jövőben is így maradhasson. Épp ezért tilos a szennyvízrendszerre illegálisan rákötni, abba csapadékvizet engedni, avagy dugulást okozó anyagokat a rendszerbe juttatni. Mindez valamennyiünk felelőssége a zavarmentes működés érdekében. Nagy Budmér polgármestere lesz vendéglátónk a folytatásban. Nagyobb és kisebb mértékű beruházások jellemzik manapság a falu életét. Tetsz János szerint közösségük nagyon összetartó és lokálpatrióta. Polgármester, ez az első ciklusod, de gyakorlatilag most tanulod a polgármesterséget. Nem bántad meg, hogy belevágtál? Hát nem bántam meg, mert ez egy lehetőség, az ember kicsit a saját szája íze szerint próbál ezt a falut egy kicsit föllendíteni. Egy általános kép át a kis falvakra jellemző, hogy nagyon szép házakat látunk, és vannak sajnos elhagyott házak. És milyen a kép ilyen szempontból Nagybudméron? Vannak elhagyott épületek? Hát Nagybudméron is elég vegyes itt a kép, mert igen, vannak házak, ingatlanok, amik nagyon szépen rendben vannak rakva. És sajnos vannak ingatlanjaink, amik 10-20 éve el vannak hagyva, és gyakorlatilag a tulajdonosok nem jelentkeznek, nem rakják rendbe. Ezt mi most próbáljuk orvosolni, tehát társadalmi munka formájában próbáljuk ezeket az ingatlanokat kicsit kiszabadítani a dzsungelből, az elburjánzott növényektől próbáljuk megszabadítani, és valami megoldást kell keresnünk erre a problémára. A közösség sokszor összefog, több olyan megmozdulás is volt az elmúlt időszakban a faluban, ami gyakorlatilag erről a társadalmi munkáról szólt. Elmondanád, hogy melyik voltak ezek? Hát engem nagyon megleptek az emberek ezzel a társadalmi munkához való hozzáállásukkal, mert szerveztünk a tavalyi évben, a temetőt rendbe raktuk, a templomudvart rendbe raktuk, és úgy, hogy most ezeket az ingatlanokat is próbáljuk, ez is teljesen társadalmi munkában fog történni. Első hívószóra jönnek? Első hívószóra jönnek az emberek, semmi ellenszolgáltatás, nem remélnek, nem várnak cserébe semmit. Jönnek önként és teszik a dolgokat. Volt, aki járdát pucolt, volt, aki a temetőben, az öreg temetőnek az elhagyott dzsungelos részét segített kiszabadítani. Most ennek az utómunkálata is folynak, mert hát ami tavaly ki lett vágva, az próbál idén újra hajtani, és ezeket újra rendbe kell rakni. És megyünk, és megcsináljuk. Azt hiszem, hogy egy kis faluban nagyon fontos a közösség összetartozása és összetartása. Az ilyen munkákon kívül itt azért, ha lehetett, és a pandémia éppen engedte, azért összejött a közösség többször is. Akár disznóvágásra, akár nőnapra, vagy más rendet. Tudtok erről, mert voltatok itt a falusi napon, tehát a disznóvágáson voltatok itt, de hát nálunk az év az kezdődik a szilveszterezéssel, a farsanggal, nőnappal. Tehát ezt mi mind próbáltuk itt megszervezni falusi szinten, és az emberek jöttek, és telt házzal működtünk, és jó kis összejövetelek voltak. Éppen folyik a településen egy szennyvízberuházás Európai Uniós forrásból, de az önerőt mellé kell tenni, az önkormányzat ellenbe besegít. Egy Európai Uniós pályázat 130 millió, egy megapályázat nagybudméri szinten, és ennek a 10%-át a lakosságnak kell kifizetni. Ez egy egyedi szennyvíz tisztítómű minden ingatlanra kerül, és ennek a 10%-át a lakosság fizeti, ebbe próbálunk mi beleszállni, belesegíteni. Ez a beruházás most 50%-os készültségi foknál tart. Most a pénzek lehívása, tehát hogy az első 50%-ot ki tudjuk fizetni, most a pénzek lehívása folyik, és annak az idejét éljük.
Persze a nagy beruházások mellett kisebbekbe is gondolkodik az önkormányzat. Hogyha már a korosztályokat nézzük, akkor a gyerekek nagy örömére játszótér épül épp a faluban. Hát ez egy 2020-as magyar falus pályázat, ez a játszótérépítés. Igen, nyertünk rá 5 millió forintot, a játszóteret épp ma kezdték el fölépíteni. Most egy komoly kis játszótér fog készülni, nagy mérszinten legalábbis remélem, hogy jól fog kinézni. Hogy tett a húsvét a faluban? Hát a húsvét visszafogottan tellett, hát a pandémiából kifolyólag ezek a bezárások nem tették lehetővé a nagy kimozdulásokat. Hát mindenki otthon a kis családjával ünnepelt szűkebb körben. A MER pandémia mennyire érintette meg a települést a munkahelyekre, a munkakörökre hatással? Hát ez a Covid, ez nem nálunk is megjelent december környékén. Kezdődött a Bolyi Idősek Otthonában dolgozó ápolókkal, akik gyakorlatilag mind elkapták, mind fertőzöttek lettek, mind karanténba kerültek itthon, sőt volt, aki nagyon beteg is volt. És onnantól kezdve folyamatosak a kontaktokból adódó bezárások, tehát az emberek a munkájukból kiesnek, és kényszerpályára kerülnek, otthon be lesznek zárva 10 napokra, vagy 2 hetekre. A Villányban gondolkodunk, ott pedig sokan dolgoznak a vendéglátozásban, ami gyakorlatilag most nullán üzemel. Vannak-e betelepülők, akik ide költöznek ki a nagyváros zaja elől a faluban? Az a falusi csokkal kapcsolatban 2 család is érkezett, az egyik 3 gyerekkel települtek le itt a faluban, a másik család 2 gyerekkel települtek le. Mennyire harmonikus itt az együttműködés a többi önkormányzat között, akár itt a német önkormányzatra és a nagy településére gondolok. Gondolom, hogy azért közösen lehet egy-egy akciót, egy-egy rendezvényt megszervezni. Hát nagyjából mi mindig kéz a kézben gondolkodunk és cselekszünk, úgyhogy ők mindig itt vannak. A Német Nemzetiségi Önkormányzatban 3 hölgy tagja van a vezetőségnek, és ők nagyon készséges és nagyon, nagyon segítőkészek, és nagyon tudják a dolgukat. Van egy civil szervezetünk, a Polgárőrség, ővelük is nagyon jó a kapcsolat. Az is egy közösség, az is összefog kapásból 20-30 embert, és rendet tartanak a faluban, igen, ők is működnek. Ezt hadd mondjam el, hogy én nézem a többi polgármesteres nyilatkozik, tehát a YouTube-ban nézem a Bolyi TV-t rendszeresen, és amikor egy polgármester azt mondja, hogy ő is a testülete, igen, teszik a dolgot, de nem említik meg az embereket. Pedig mi az emberek közül jöttünk, nekünk az a dolgunk, hogy az emberek között éljünk, és napi szinten az embereknek a dolgaival tisztában legyünk, és nem, hogy én vagyok a polgármester, és van egy képviselő, és mi dübörgünk keresztül kasó, és azt sem tudjuk, hol vannak az emberek. Itt Budmira nem ez van. Hálásak a budmériak erre a nyitottságra? Igen, hálásak, mert ez abból is adódik, hogy bármilyen rendezvény van, megjelennek és jönnek, és itt van teltházal üzemelünk, akár társadalmi munkáról van szó, akár tisznóvágásról, akár egy családi napról. Itt vannak az emberek, igen. Milyen jövője lehet ennek a kis falunak? Hogy látja a Nagy Budmért mondjuk 5 év múlva, vagy 10 év múlva? Milyen lesz ez a falu? Hát én remélem, hogy a Nagy Budmért minél élhetőbb lesz. Én úgy érzem, hogy ez a Nagy Budmér egy emelkedő pályán van. Ez most nem azért, amit én polgármester vagyok, hanem egy jó ideje már emelkedő. Tehát a mélypontról már elrugaszkodtunk. Tehát az embereknek is kis kinyíltak, tehát a porták nagyjából rendben vannak, a közterületeket mi próbáljuk rendben tartani. És én remélem, hogy ez a Nagy Budmér egy emelkedő pályán van, és minél jobb hely lesz. Azon is mérheti le az ember ezt az érzést, hogy milyen a feelingje a falunak, hogy a gyermekei hogy érzik benne magukat? Hát igen, nekem van 2 lányom, 2 nagylányom van, és ők Nagy Budmiron gondolkodnak. Nem akarnak elmenni, szeretnének házat venni, vagy házat építeni, teljesen mindegy, ők itt képzeljük a jövőjüket, ők is. Egy kis falut kormányozni szűkített költségvetéssel a Covid-járvány árnyékában bizony nem kis feladat. Erőt és kitartást kívánunk ehhez Nagy Budmér elöljáróinak, akik a látottak alapján becsülettel teszik a dolgukat. Műsorunk folytatásában Wilhelm József vezérigazgató avat be minket a Belvár Gyulai ZRT megvalósult, avagy megvalósuló fejlesztéseibe. Mondhatnánk, innovációt láthatnak, mégpedig felsőfokon. A Belvár Gyulai ZRT szárító és keverő üzemébe látogattunk el Wilhelm József vezérigazgató kíséretében. Az itteni tároló kapacitás 35 ezer tonna, amelyből 20 ezer tonna sík tároló és 15 ezer tonna siló. A takarmánykeverő éves szinten 55 ezer tonna keverék takarmányt állít elő. S hogy a mai modern technológia helyén mi volt a 60-as vagy a 70-es években, már is megtudhatjuk a gazdasági társaság vezetőjétől. Ez a telephely már a 60-as évek közepén kialakulóban volt az akkori szövetkezeti időkben,
és folyamatosan újul és bővül, és megpróbálja kiszolgálni a növénytermesztésnek az igényeit, illetve az állattenyésztését, mert a szárító üzemen kívül és a magtárakon kívül a cégnek a takarmánykeverő üzem is itt működik. Milyen színvonalon gyakorlatilag a modern kor technológiája visszaköszön ezen a telepen? Alapvetően kétféle tárolási mód van ugye a mezőgazdaságban, vagy síktárolóban, mint amit a mögöttünk levő üzem is mutat, vagy pedig a telepnek a másik végében silótárolókban. Mind a kettőből rendelkezünk megfelelő kapacitásokkal. A hátunk mögött lévő magtárnak éppen most volt a használatba vételi engedély, ez tavaly évben épült. Nézzük magukat a funkciókat, miért fontosak, milyen szerepet töltenek be. Mondjuk egy szárítóra miért van szükség egy mezőgazdasági cégnek? Hát ugye soha nem lehet olyan víztartalommal a terményt betakarítani, hogy azt mindjárt tárolni lehessen. Ezért aztán azt meg kell szárítani előbb, tehát 13,5% nedvesség tartalom az, amivel hosszú távon a gabonákat tárolni lehet. Ebből adódóan nyilván ezt nem lehet megvárni a szántóföldön az őszi időkben különösen. A kukorica az nem képes a természet erejénél fogva ilyen szárazra megszáradni, ezért aztán ahhoz, hogy ezt tárolni lehet, a biztonsággal muszáj lesz szárítani. Költséges dolog egy ilyen szárított üzembe állítani? Az én pályafutásomban már a második szárító, amit épül az első, ezt megelőzően a Bábolna szárító, illetve annak egy ikresített változata volt, ami a 80-as évek második felében lett ikresítve, 90-ben azt hiszem pontosan, talán 89-ben. Illetve hát ez 6 évvel ezelőtt építettük ezt az akkor újnak mondott szárítót. Nézzük a másik funkciót, takarmánykeverő. Gyakorlatilag az állatállományt el kell látni. Fontos-e az, hogy saját növény felhasználásával történjen mindez? Gyakorlatilag mi a keverék takarmányból az alapanyagot adjuk hozzá, tehát kukoricát, hogyha kell, akkor árpát, esetleg takarmány búzát, és a premixeket, meg az egyéb hozzá valókat azt mi is szállítóktól vásároljuk, így gyakorlatilag ezeknek az adalékanyagoknak a felhasználása, és a mi abraktakarmányunkkal készülnek el azok a keveréktakarmányok, amivel a két állattartó telepet, a szarvasmarha telepet és a sertés telepet ellátjuk. Éves szinten ez egy óriási mennyiség? Gyakorlatilag azt tudom mondani, hogy egy héten 3 takarmánykeverési napunk van, ez a hétfő, szerda, péntek, és ez szükséges is esetenként, amikor 3-4 napos ünnepek vannak, akkor az bizony gondot jelent, hogy a telepeket úgy előre fel lehessen tölteni, mert nem lehet a telepeken kinettől nagyobb mennyiséget hosszú távon tárolni. Na, nézzük a silókat, gyakorlatilag a tároló kapacitása mekkora az ERT-nek, miért fontos az, hogy nagy tároló kapacitással rendelkezzen egy ilyen cég? Ugye ez csak az egyik telepünk, ahol tároló kapacitással rendelkezünk. Nagyharsányban van még egy magtárunk, amit üzemeltetünk. Igazából a tárolókapacitásra azért van szükség, mert az esetek nagy részében a betakarítást követően nyomotáron lehet a terméket értékesíteni. Ez Belvár Gyulán az elmúlt évtizedekben is mindig meghatározó volt, hogy a tárolókapacitásunk rendelkezésre állása, mert soha nem voltunk rákényszerítve arra, hogy azonnal értékesítsünk. Mindig halljuk, hogy rengeteg pályázati lehetőség van az agrárium számára. Ha itt most körbenézünk, akkor a nagyobb felújítások, innovációk nagy része önerős beruházásra. Igen, ez a raktár, amit most éppen mögöttünk van, ez gyakorlatilag 100% saját erőből létesült. Nem volt ebben az elmúlt 2-3 évben magtár pályázati lehetőség. Egyébként nyilván igyekszünk kihasználni a külső forrást. Most viszont az épület állaga már mindenképpen megkívánta, hogy valamit kellett vele kezdenünk, ezért az ennek a helyen álló korábbi magtárat lebontottunk, és egy korszerű betároló technológiával létesítettük ezt az új síktárolót. Mindig lehet mit fejleszteni, tehát most itt körbenézünk, akkor van olyan egység, amire ráférne ismételten a felújítás? Mondhatnánk úgy van, hogy ez soha nincsen kész. Tehát egy ekkora telepen annyi ingatlan és annyi felújítandó létesítmény, infrastruktúra van, hogy mindig van mit felújítani. Tehát tulajdonképpen viccesen mondva, ha az egyik sarkába érünk, akkor kezdhetjük előről az egészet, mert mire végigérünk minden egyes épületen, az biztosan 10 év. Egy agrárcég számára kell egy ilyen háttérbázis? Hát
Én azt gondolom, biztos lehet enélkül is gazdálkodni, de azt gondolom, hogy a hosszú távú stabil gazdálkodás és a jövedelmező gazdálkodáshoz feltétlen hasznos, hogyha van tárolókapacitás. Következő helyszínünk Belvárdi Pincészet. Gyakorlatilag egy nagy beruházás kellős közepén járunk. Ha lehet azt mondani, ez már a második ütem. Igen, jól mondja a szerkesztő úr, ez egy nagy beruházásnak a második üteme. Az első ütemben megújult a föld alatti tárolóterünk, illetve a tőlünk balra, vagy tőlem balra látható korábbi hűtőház raktár, amiből egy készáró raktárt készítettünk, és mögöttünk az épületnek az a szárnya, amit most alakítunk át, ez úgymond a második ütem a beruházásnak. Itt egy kóstoló tér, borbíráló tér, kisebb vendéglátásra alkalmas helység kerül kialakításra. Mekkora volumenű beruházásról beszélünk a több ütem együtt? Nagyságrendileg mit tesz ki, és hát ha lehet azt mondani, mikor hozzá ezt vissza a konyhára? Hát ez egy több százmilliós beruházás, tehát a két beruházásnak a teljes bekerülési költség az meghaladja 400 millió forintot. Van ennek támogatás tartalma is. Egyszer egy barátom azt mondta, hogy a látványborászatok azok nem azok a beruházások, amik gyorsan megtérülnek. Hát, ha ilyen időket élünk, mint ami most az elmúlt egy év, ami mögöttünk van, az jellemző lesz, akkor valóban azt gondolom, hogy soha nem fog megtérülni. Mikor a várható ezen ütem befejezése, mikor vehetik majd birtokba a finom borokat kóstolgató vendégek gyakorlatilag ezt az új egységet? Hát, ha úgy lett volna, hogy szerettük volna, akkor már birtokba kellett volna vennünk, sajnos emiatt a Covid miatt is. Azt gondolom, jelentős csúszásban vagyunk, tehát a beruházást még a tavalyi évben kezdtük meg. Hát én csak remélem, hogy a nyár folyamán valamikor a nyár vége felé birtokba tudjuk venni. És ha addigra felszár a füst, akkor itt gyakorlatilag vendégek sokkal sem fogja kóstolgatni a Belvárd Pincészet kiváló borait? Én bízom benne, most már valóban hiánypótló beruházásot olyan szempontból, hogy a kisebb mikrotérségben meg a régióban azt gondolom a Belvárd borokat már többé-kevésbé ismerik. A mögötte levő helyszín sajnos azt kell mondjam, már nem volt méltó a bornak a színvonalához. Bízunk benne, hogy egy ilyen beruházással ez a mögöttes háttér is fel fog nőni arra a szintre, ahol ma a borainkat jegyzik. Egyre inkább elmondhatjuk, hogy megismerik brandként is a Belvárd feliratot és magát a finom borokat. Nem csak a térségben, az országban, sőt még a határon kívül is mondhatni, hogy ehhez szerettek volna felnőni összességében. Szó szerint így van, tehát gyakorlatilag azt gondolom az összképhez hozzátartozik, hogy a mai világban egy fogyasztó a végterméket, hogyha látja, akkor rendkívül kíváncsi arra és joggal, hogy ez a termék hogyan készül. Egy ilyen beruházás után azt gondolom, hogy nyugodtan képesek vagyunk megmutatni úgy a szőlőtől egészen a vendéglátó helyiségig azt a mögöttes hátteret, ahol ezek a kiváló termékek készülnek. Folyamatos innováció és korszerű fejlesztés jellemzi a Belvárd Gyulai ZRT valamennyi ágazatát. Mindez javítja a versenyképességüket és termelési volumenjüket. Schmidt Ferenc lesz a vendégem a következő percekben a Magyar Szállodák és Éttermek Szövetségnek regionális elnökét. Köszönhetem, szervusz Feri. Szia Zoli, jó estét. Horeca szektor, azt hiszem az a szektor itt a szállodákkal, éttermekkel és kávézókkal együtt, amely a legnagyobb pofont kapta itt a vírus alatt, és hát így az első körben még a nyitástól is távol van ez a szektor. Miben lehet reménykedni? Látsz-e magad előtt olyan hónapot, amikorra azt lehet mondani, hogy ez már a nyitás hónapja lesz? Nehéz megjósolni, meg nehéz kiolvasni a kormányzati kommunikációból a pontos dátumot, valószínűleg ők sem tudják egészen pontosan, de én azt gondolom, hogy a május vége, nyár eleje az lehet az a 2-3 hét, amiben reménykedhetünk, és valószínűsíthető, vagy valószínűleg tartom én, hogy két nyitási periódus lesz, egyben az éttermek, ők valószínűleg azért egy kicsikét korábban nyithatnak, mint a szállodák, és akkor a második körben majd a szállodák. És az, hogy most korlátozások mellett, vagy korlátozások nélkül, az még mindig nagy kérdés. Ugye, hogyha nyugati példákat nézzük, illetve az ottani kommunikációt, ott azért erősen a korlátozások mellett nyitás a mérvadó egyelőre, úgyhogy én arra is számítok, hogy esetleg ilyen félházzal lehet majd üzemeltetni szállodákat, vagy ezek a korábbi másfél méteres szabályok, amik voltak az éttermek tekintetében, hogy az asztalokat egymástól legalább annyira kellett tenni, ezek én azt gondolom, hogy legalább az elején biztos megmaradnak.
A vírus kapcsán mindig elmondjuk, hogy egy egészségügyi, humán egészségügyi probléma, és emellett pedig egy gazdasági probléma. Kicsit déjà vu érzésem van, nem is tudom, szeptember-november tájékában találkoztunk, és akkor arról beszélgettünk, hogy 30, 60 vagy 90 nap lesz itt a zárás. Hát ezen már igencsak túl vagyunk. Túl vagyunk, és egyikünk sem gondolta volna, hogy ez 5 hónapos lesz. Aztán mondom, hát még ugye ki tudja, hogy hol lesz ennek a vége. Ugye tavaly márciusban jött az első sok, és azt valahogyan úgy túléltük, és jött egy nagyon szép nyár, legalábbis itt a régiós szinten ezt elmondhatjuk, hogy nagyon jó erős nyarunk volt, főleg az előző időszakhoz képest. És akkor ugye jött a november is vége, és azóta mindenki várakozó állásponton van. Ez a zárás sokkal erősebb volt hatásügyileg. Tehát, ahogy te is mondod, van egy egészségügyi hatása és van egy gazdasági hatása, és jelen pillanatban azért olyan folyamatok indultak el, aminek nem látjuk a végét. Ha most egyet említhetek, akár akkor a szakképzés az pont egy ilyen, nem lesznek szakemberek például, nincs utánpótlás képzés. Tavaly március óta a szakképzés gyakorlatilag nem talál saját magára, nincsenek utánpótlások, bezártak a vendéglátóhelyek, nincsenek gyakorlati helyek. Pont most hallottam a Szálloda Szövetség részéről egy érdekes infót, hogy körülbelül ilyen 500-600 diák vár gyakorlati, szakmai gyakorlati helyre Budapesten, nem tudnak kimenni szállodákba, mivel szállodák nincsenek nyitva. Kérdés, hogy mennyien fognak kinyitni, tehát ezt a válságot ki, hogy sinylette meg, hogy nem. A Magyar Gasztronómiai Szövetség elnöke mondja, egy egyesületről beszélünk, hogy gyakorlatilag 40-60% is lemorzsolódhat a kisebb szállodáknak, gyakorlatilag panzióknak, annyira megsínylették ezt az időszakot. Ez egy valós szám lehet? Elképzelhetőnek tartom, és leginkább pont azért, amit az előbb mondtam, tehát hogyha van is mondjuk van annyi tartalék, vagy időben kapcsoltak, és azt mondták, hogy jó, akkor ilyen stand-by üzemmódra kapcsolunk, és a személyzetet mondjuk félállásban vagy 2 órában tartjuk meg. De az is pénz. Világos. Sokan azt sem tudták megtenni. És akik pedig bezártak, és átmeneti időszakra gondolván ugye, hogy bezárnak, nem fognak tudni kinyitni, mert nem lesz emberük. Tehát ez egy olyan érdekes helyzet lesz, hogy azok, akik meg tudták tartani mondjuk a munkaerőnek egy nagy részét, vagy legalábbis megpróbálták megtartani, azok sokkal komolyabb versenyhelyzetbe kerülnek a nyitás kapcsán, majd mindazok, akik nem tudták megtartani, és így a kicsik, akik nem voltak kellően tőkeerősek, ezek sajnos lehet, hogy tényleg nem fognak tudni kinyitni. Nézzük, hogy mi a helyzet, hogy Európában szerintem hasonló, sőt van, ahol még most zárnak meg, negyedik hullámnak a nagy hullámveréseinek köszönhetően igen magasak a betegség mutatói. Gyakorlatilag, hogyha Európa egy kicsit rendezi sorait és nyára, lehet, hogy nagyon sokan nem mernek neki indulni majd a nagyvilágnak, mert mindenkiben van azért egy kis félsz. Nincs meg az a szabadságérzet, ami általában a turizmushoz, az idegenforgalomhoz nagyon kell. Tavaly szerintem pont ez időtán beszélgettünk az első hullám kapcsán arról, hogy mi várható és milyen feltételezések vannak. Akkor arról beszéltünk, hogy nem lesz ugyanaz a turizmus, mint volt soha többet már. És azért jött egy nyár, ami nálunk legalábbis itt Magyarországon mindent megcáfolt, és nem volt szempont igazából, hogy hol van fertőtlenítve az asztal és hol nincs, vagy hol vannak biztonsági előírások szigorúan, vagy hol nincsenek. Most viszont nagyon komoly törekvések vannak arra, hogy legyen egy Európai Uniós turizmus szekció, ami döntően meghatározza azt majd, hogy milyen protokollszabályok kellenek bizonyos országokba, bizonyos térségekbe, de akár vendéglátó szinten is szállodákba és éttermekbe. Tehát ez már egy olyan jel, ami arra mutat, hogy valami egységes törekvés van arra, hogy ne forduljon elő még egy hullám. Egy-kettő, ugye ezek az oltási igazolványok, ezek kezdetben rémhírként tűntek nekünk, vagy rémhírnek tűntek, hogy lesz majd oltási igazolvány, és akkor ezáltal jó megosztjuk a népességet, akik oltottak, és akik nem oltottak. Most úgy tűnik, hogy lesz egy ilyen zöld útlevél, ami átjárhatóságot biztosít majd az országok között, és egyéb jogosultságokat is adhat majd a tulajdonosának. Például, mondjuk egy szállodai foglalásnál? Akár egy szállodai foglalásnál, igen. Tehát ugye az biztos, hogy nem fog úgy menni már a foglalás, mint korábban ment. Legalábbis ennek a körvonalai most nagyon szépen látszanak. Ugye, hogyha nézzük ennek mondjuk egy belföldi hatását, akkor azt mondjuk, hogy a tavalyi év talán azért is tudott ennyire sikeres lenni, az a 3 hónap, az a nyári 3 hónap, ami volt, mert akik külföldre jártak nyaralni, vagy külföldre mentek idáig, azok nem mentek el külföldre, és elkezdték felfedezni Magyarországot. Kivétel a horvát kontingens, akik azért elég nagy számban. Kivéve, akik ugye igen, Horvátországba mentek. Viszont
ez nagyon jó példa, vagy nagyon jó lehetőség volt amúgy a vidéknek, hogy bemutatkozzon. Tehát Magyarországon belül, hogyha ezek a korlátozások maradnak a határon, egy jó lehetőség nyílik arra, hogy a belföldi turizmus felélénküljön. Aztán a külföldi, ugye a nemzetközi turista érkezések, ezek fognak ettől a bizonyos útlevéltől, vagy a korlátozásoktól függni. Úgyhogy ilyen erős különbség van most a turizmus szempontjából Budapest és a vidék kezelésében. Budapest valószínűleg majd csak őszre. Ez érdekes a Budapest kérdést, mert hát, hogyha a villanyról beszélünk, hiszen neked ott azért érdekeltséged van, mint munkavállaló. Gyakorlatilag az imént említett példa is, hogy azért nyárra szépen megtelt, és hát szinte zsufi volt a végére, már olyan szép számokat tudtatok produkálni, hogy a budapestiek ki akarnak majd menekülni Budapestről, és a vidéknek itt lehet egy nagy lehetősége, akár a Balaton elözönlését lehet előre prognosztizálni, és hát a vidéki potentált helyek így villány, és gyakorlatilag ebből a végén még jól is jöhet ki. Igen, tehát mi ezt láttuk a tavalyi 3 sikeres hónapban, hogy villány nagyon-nagyon jól teljesít a belföldi turizmuson belül is. Aztán, hogy ez mik voltak a hívószavak, ezzel érdemes egy kicsikét talán majd foglalkozni, hogy tényleg az, hogy mi abszolút a vidéken vagyunk, az, hogy zöld a környezet, az, hogy a mi szállodánk egy pici szálloda amúgy, és a protokollokat mi igyekeztünk minél magasabb szinten betartani. Aztán az a félelemérzet, ez kérdés nekem, tehát ez tényleg egy kérdés, hogy van-e félelemérzet az emberekben, ugye arról beszélünk itt Magyarországon turizmus szakmán belül, hogyha elindul a turizmus, elindulhat, akkor biztosan a protokoll az lesz a meghatározó, hogy hol vannak nagyon komoly fertőtlenítési protokollok, hol vannak a szabályok, majd ezeket fogják keresni a vendégek. Én azért szkeptikus vagyok, én azt gondolom, hogy az első hullám pont abból adódom, amit mondtál, hogy mindenki ki akar most már menni, Budapestről is, de a vidékről is, mindenki egyszerűen el akar menni egy étterembe, el akar menni pihenni egy szállodába. Hát, hogy az első ilyen hullám, amikor majd úgy megrohanják a szállodákat, én szerintem ott nem fogják ezt figyelembe venni. Nézzük csak ezt a protokollt azért, mert én két fele választom a vendégeket. Gyakorlatilag, akik szeretik a zsúfoltságot, akár egy zsúfolt szállodába is bemennek, ahol jó kis programok vannak, nagyon finom ételek, vagy pedig éppen a magányra várnak egy kis falusi turizmusra, egy kicsit a város zajától is távol. Most én úgy látom, hogy ilyen hibrid megoldások lehetnek. Érdekes, ugye, és tényleg szét kell választanunk a külföldöt és a belföldet, és én sem értem sokszor, hogy miért ennyire különböző a felfogás. Nemrég hallgattam egy nagy turisztikai portálnak volt egy online előadása a post-covid időszakra, jóslatokba bocsátkoztak, de saját felméréseik alapján, tehát egy utazási portálról van szó, több ezer utast kérdeztek meg, hogy ők mit gondolnak majd a turizmusról, milyen lesz a nyár utáni turizmus, ők hogyan fognak például a desztinációt választani. És igazából valahol azért körvonalazódott az, hogy fontos, hogy a programok, például amit mondasz, hogy nagy tömeges programok, vagy elszeparáltan legyenek, akár annyira például egy vacsora kapcsán, érdekes, hogy ilyen 30% a válaszadóknak azt mondta, hogy ő nagyon szívesen lenne egyedül egy étteremben. Ugye, ami mondjuk egy óriási erőforrás pazarlás egy étterem szempontjából, hogy egy-két főnek fönntartani akár egy 8-10 négyzetméteres blokkot. De hát ugye a törekvés az megvan ebben. Aztán az éttermek kapcsán érdekes, hogy a külföldiek, ezek azért külföldiek voltak ezek a válaszadók, majd 40% mondta azt, hogy ő előnyben részesíti már innentől kezdve az elviteles étkezési lehetőséget. Tehát szeretné étteremből enni, de nem az étteremben enni. Aztán nagyon jó érdekes adatok jöttek ki arra is, hogy amúgy fontos lesz-e az, hogy a desztinációba ellátogat, az ott milyen tömegturizmusos hely, vagy inkább, amit mondtunk, egy pici nis piacra készült egység, vagy látványosság, mert hogy valószínűleg ezt fogják ők erősebben figyelembe venni, amikor kiválasztanak. Ezzel egy időben sokkal több időt fognak eltölteni azzal például, hogy kiválasszák a helyszínt. De azért vannak ilyen mutatók, hogy mondjuk egy-egy ilyen keresés hány percig tarthat. Jóval hosszabb ideig fognak most keresni, egy-kettő, hogy azokat a lehetőséget fogják keresni, amit a szabadtérben is meg lehet tenni. Tehát akik most majd programokat szerveznek, azoknak erre bizony figyelni kell, hogy leginkább a szabadban és kicsit szellősebben kell megszervezni ezeket a programokat. Nekünk a Balaton a Riviera, ugye ismerős a régi
régi dal, és hát én emlékszem rá, nyáron, augusztus elején voltam a fiaimmal lenne Balatonon, és hát este fele, amikor keresi az ember, hogy hova szeretne beülni, hát olyan zsúfolt kerthelyiségek voltak, hogy 4-500 emberek is egy-egy kerthelyiségbe. Hát mintha a vírusnak semmi nyoma nem lett volna, legalábbis az emberek gondolkodásában semmiképpen. Nekem kérdés az különben, hogy ez okozta nálunk ezt az erős harmadik hullámot, tehát hogy volt-e ennek egyáltalán valami hatása erre, és tényleg amikor olvasok egy külföldi szaksajtót és külföldi jelentéseket, ott azért valahol ezek máshogy történnek. Na, tehát az emberek ezt valahogy vagy komolyabban vették, vagy egyszerűen sokkal szigorúbb szabályok voltak arra, hogy nem megyünk egymáshoz ilyen közel. A Balatonon mi is pont ugyanezt tapasztaltuk, amit te. Tehát, hogy igazából augusztusra nem volt sehol se nyoma se a vírusnak, se a félelemnek, se a védekezésnek. Nem így szeptember-októberre akkor vinne vissza. Hát és akkor ugye elindult a szeptember-október, amikor még nekünk azért szép foglalási számaink voltak, és akkor november 11 lockdown. Ebben az időszakban így a szállodaiparról beszélek, azért nagyon sokan kihasználták azt, hogy üresek vagy részben telítettek csak az üzleti utak miatt a szállodák, és kisebb-nagyobb felújítások történtek, pályázatokkal éltek szállodaegységek vagy azok tulajdonosai, és hát próbáltak olyan projekteket megvalósítani. Amúgy nem lett volna rá idő, amikor teltházak vannak. Ti ebből tudtatok-e valamilyen szinten profitálni? Igen, nekünk is van futópályázatunk, amiben szobafelújítás és modernizációs folyamatok vannak a szállodában, úgyhogy nálunk is pont ez fut. Ilyen szempontból azt kell mondom, hogy ez szerencsés időszak, mert sose tudtunk volna leállni 2 hónapra. Tehát a korábbi évek tapasztalatai alapján tudtunk volna kivenni 7-8-10 szobát a forgalomból, most viszont meg tudtuk tenni. És az, ahogy én látom itt a régióban, sok szálloda élt ezzel a lehetőséggel. Nyilván volt, akinek nem is volt más útja. Hogy egyszerűen csak, hogy megtartsa a személyzetét, volt-e valamilyen forrása még rá, vagy tényleg pályázati úton nyert valamilyen forrást, és akkor elkezdték a felújításokat. Itt az a kérdés, hogy előre mutató ez a fejlesztés, innovatív-e a fejlesztés kellően, mert ugye a jövőben valószínűleg ezek a touchless megoldások lesznek a befutók, ez is egy új irányzat, én sem olyan ástam még bele ebbe magam, de az biztos, hogy látszik, hogy ezek a contactless megoldások, ugye úgy kell becsekkolni mondjuk egy szállodába, hogy nem is kell oda mennünk effektív a pulthoz. Nagyon okos ilyen applikációs megoldások vannak, már egy budapesti külföldi szálloda, vagy ez külföldi lánc magyarországi szállodái, például most azt csinálják, hogy egy telefonnal lehet becsekkolni, kicsekkolni, és az ajtót is kinyitni. Oda se kell menni a recepcióhoz, nem kell semmit megfogni, még a kulcsot se kell megfogni, ugye, mert nincs is fizikailag kulcs, hanem távirányít, vagy egy telefonnal irányítják az ajtót is. És ugyanez működik a fizetéseknél is. Így van, tehát a fizetéshez sem kell semmi. Mi is például, amiket most vásárolunk tévéket, olyan megoldások elérhetőek már a tévén keresztül, az okos tévéken keresztül, hogy például nem kell távirányítót használni, hanem mindenkinek a saját telefonjával, okos telefonjával lehet irányítani a tévét. Lehet, hogy apróságnak tűnik, ugye, de mi nekünk nagy fejtörést okozott külön, hogy akkor majd hogyan oldjuk meg ezt a tévé kapcsoló fertőtlenítős kérdést, mert hogy ez is egy kérdés volt, ugye egy szállodai protokollnál, ugye minél kevesebb érintkezési felületet kell biztosítani, vagy hogy is, inkább úgy mondom, hogy minél inkább tisztában kell tartani azokat a pontokat, amihez több ember is hozzányúlhat. És pont a távirányító kérdés egy ilyen kérdés volt. Hogy szokták ezt mondani? Most akkor félig üres a pohár, vagy félig teli? Mennyire vagy optimista, vagy éppen pessimista? Hát ugye a pohár félig van. Mindig ezt szoktam mondani, se nem üres, se nem teli, hanem pont félig van. Nem tudok kellően optimista lenni, az az igazság, mert hogyha tényleg ezeket a problémákat, amit itt elmondtam, ezeket mind végigveszem, akkor valahogy úgy látom, hogy várható az, hogy be fog indulni újra a turizmus, az is várható, szerintem, hogy az első körben sokan fognak jönni, aztán, hogy az utazók mentálisan mennyire megviseltek, és majd ez hogyan fog majd kijönni egy szálloda esetében, ezek még mindig kérdések, ugye találgatni tudunk, hogy nehéz lesz, mert azt már azért látjuk, hogy főleg egy budapesti agglomerációból, ahol sok menedzser jár például hozzánk. Ugye, és akkor pénteken bepakolják magukat az autóba, eljönnek, de még nincs vége a feszültségnek, ugye? Tehát a nyaralás, vagy ez a 2 napos pihenés, az amúgy is elég kevés. De hogy pénteken az érkezéskor azért még érezhető, hogy stressz van, feszültség van az emberekben, és hát akivel találkoznak ott a recepción, vagy az étteremben, ugye akarva, akaróton is ezt a stresszt valahogyan átadják, kiadják magukból, és ezt meg kell tanulni kezelni. És azt gondolom, hogy ez most sokkal erősebb. Most azért már 5 hónapja be vagyunk zárva, még hogyha a szálloda nyitás
tényleg úgy van, hogy én gondolom, hogy május vége, június eleje, az egy bőfél év. Tehát egy fél éves bezártság után milyen érzés lesz az embernek kijönni, mit fog csinálni, mindent akar azonnal, olcsón és tényleg a legmagasabb minőségben, vagy lesz egy nyitottság az emberek szívében, és örülnek, hogy kint lehetnek, és hogyan fog majd erre személyzetügyileg reagálni, hogyan fogjuk tudni mi ezt lereagálni, így ezek azért óriási kérdések. Én biztos, hogy jól fog majd esni egy pohár villány, hogyha már itt lesznek a vendégek. Hogyan? Akár még egy üdvözlő pohárral is, ugye? Mert az mindenki várja őket nagyon vissza. Persze, tehát, hogy a másik oldalról meg így van, hogy amit mi szeretünk, és amiben hiszünk a vendéglátásban, hogy a vendégekkel érdemes foglalkozni, és szeretünk is, azt pedig már nyilván mindannyian várjunk, és a törzseknek nagyon sok a törzs vendégünk, ők is várják, hogy találkozzunk már végre. Tehát ezt meg ugyan jó szívvel várja mindenki a szállodában. Nagyon szorítunk a vendéglátásnak, a szállodai iparnak, hiszen ez Magyarország egyik gazdasági szegmense és meghatározó szegmense. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én köszönöm szépen. Akik még nagyon várják az újrakezdést, ezek a zenészek, a muzsikusok, akik szórakoztatnak, akik a mindennapokban próbálják egy kicsit feldobni a hangulatot. Na most egy ilyen profi muzsikust hoztunk ide a stúdióba, itt van velem Ámán Balázs, akit nagyon nagy tisztelettel köszöntök, szervusz Balázs! Üdvözöllek, köszöntöm a nézőket! Hát nagyon sokan láthattak itt a mi televíziónkban is már az elmúlt évtizedekben is, ha lehet ezt mondani, hiszen te karnagyként tevékenykedtél nagyon hosszú éveken keresztül, hol édesapáddal, hol pedig szólóban vezetve az ifjúsági fúvózenekart villányban, és hát tudjuk, hogy a Royal zenekarnak is egy meghatározó személyisége vagy. Melyik muzsika áll hozzád közelebb, vagy minden nő, hát csak zene legyen? Hát igazából igen, ez a megfelelő szó rá, mindenevő vagyok, de hát a szakmai pályafutásom gyakorlatilag a fúvózenére épül, tehát a fúvózenekar kiépítése, felépítése volt az életem, a szakmai munkám első része, de mellette szívesen zenéltem különböző zenekarokban, szombat és péntek éjszakánként, bálokba, lagzikba. Ez a tipikus szórakoztató ipar, ugye? Így van, így van. Nagy mélyütést kapott ez is így a Covid alatt? Hát óriásit, meg kell, hogy mondjam. Ugye ugyanúgy más szektorok, szolgáltató szektor, ugye éttermek, vendéglátó szektor, ugyanúgy a kulturális élet és a szórakoztató zenei élet is hát egy totális leállásra készült, tehát ezt mindenki látja most, hogy semmiféle kulturális élet nincsen. Bízunk benne, hogy a következő, hát reményeim szerint pár hétben azért csak történik előrelépés ez ügyben, hogyha mindenki úgy akarja, akkor. Maradjuk itt a szórakoztatóiparnál, itt az elmúlt hetekben igen nagy ágyuk megfordultak a stúdiumban, itt voltak már a Wenzel testvérek is. Hát ők is elmondták, hogy a karrierjüket gyakorlatilag a 80-as, 90-es években futtatták fel Isten igazából. Akkor volt talán ugye az aranykora így a báli zenélésnek. Hogyne, én is 95-ben kezdtem először, és hát igen, akkor sok bált úgy rendeztünk, hogy a zenekarunknak a saját szervezésében több száz fős bálokat, tehát 400-500 fős bálokat is meg tudtunk szervezni. Foglaltátok a kultúrházakat, és gyakorlatilag ti vittétek ki a plakátokat, a szórólapokat? Ez pontosan így van, plakátoztunk, nem kellett olyan sokszor azért, de néha plakátoztunk, nyilván a kultúrházakat vagy odaadták, vagy bérelni kellett, és hát így nagyon nagy sikerű bálok voltak annak idején, más volt a világ azért. A Royal mikortól futott fel Isten igazából? Én emlékszek olyan évekre, hogy Harkányban muzsikáltatok, és én úgy tudom, hogy bevállaltatok még néha szinte filérekért is fellépéseket, hogy megismerjenek akkor benneteket, gyakorlatilag utána pedig szinte nem volt olyan hét, hogy ne tudtátok volna eladni a zenekart. Ez így van, én 2007 júniusának utolsó hétvégén zenéltem először a Royalban, mint basszusgitáros, érdekes, hogy így hozta az élet. Igen, mondták a fiúk, hogy előtte sokszor olyan fellépéseket is vállaltak, mikor fontosabb volt a népszerűség, vagy a nézettség, mint a bevétel. Ez hozzátartozik, tehát nem mindig a pénzt nézi az ember, vagy az anyagiakat. Hát utána pedig én azt gondolom, hogy szépen fölívelt a Royal pályája.
Bár most lesz, úgy néz ki, személycserék lesznek itt sajnos a zenekarban, amit nagyon sajnálunk, de bízunk benne, hogy tovább működik nagy sikerrel a zenekar. Az Eddában is voltak személycserék, meg a nagy zenekarokban. Ez úgy valahogy hozzátartozik az élethez, valakit elszólít más területe, vagy éppen egy más zenekarban az élet, a sors, akkor menni kell, ugye? Így van, hát nem titok énekesünk, Fischer Norbi, úgy gondoljuk, hogy egy szólóénekesi pályára lép, amihez ezúton is sok sikert kívánunk. Hát sajnos akkor utána négyen maradunk, vagy hogy keresünk valakit helyette, ezt még nem tudjuk, hát azért még sok kérdőjel van. Elvileg ő még idén aktív tagja a zenekarnak, utána, hogy mi lesz, azt még meglátjuk. Annak idején te is átigazoltál, hiszen az Unterokban muzsikáltál. Milyen volt az a váltás? Könnyű szével, vagy nehéz szével jöttél el onnan? Tulajdonképpen a váltás simán lezajlott, azóta is szerintem nagyon jó baráti viszonyt ápolunk mi egymással, tehát nem volt sértődés vagy duzzogás. Jó, rendben van, tehát mikor az ember ott hagy egy csapatot, vagy átigazol máshova, akkor nyilván vannak kisebb surlódások, de azt gondolom, hogy ezt azért felnőtt fejjel tudtuk kezelni. Mondhatjuk, hogy más műfajt játszó két zenekarról beszélünk? Így van, tehát az Unterok-zenekar abszolút egy sváb zenét zenérő zenekar. Ott én trombitáltam, és tehát fúvós szekciót erősítettem, illetve ha úgy hozta az est folyamán a hangulat, akkor szintetizátorozni kellett. Itt most viszont nyilván egy magyarosabb muzsikát zenélünk a Royalban, több könnyű zenét, rock zenét, tehát kicsit más a műfaj. Na nézzük a másik műfajt, gyakorlatilag a tanári pályát. Tanultad a muzsikát, rezes hangszereken játszottál nagyon sokáig, gyakorlatilag Babarcon és Villányban is, a zenekarban, amelynek később karnagya is lettél. Érdekes időszak volt itt az elején, hiszen hol édesapád, hol te vitted a zenekart fellépésekre. Az álmánok azok mindig megállták a helyüket ebben a történelem. Hát köszönöm a szép szavakat, köszönjük. Igen, apám kezdte ugye 96 környékén, akkor pár évig ő egyedül karmesterkedett Villányban, és én tudom, hogy emlékszem, hogy 1999. szeptember reggel, mint tanár, oda kerültem másodállásban Villányba, és egy-két év múlva rá már közösen próbáltunk, közösen léptünk fel, és gyakorlatilag ez 2013-ig így volt, és 13-ban akkor apám befejezte, gondolta, hogy akkor a nyugdíjas éveit most már kicsit ki is használja, és akkor egyedül csináltam másfél évvel ezelőttig, igen, körülbelül. Szeretted nagyon, ugye? Nagyon, igen. Tehát a színpad, a sikerek, hát ezek bevallom őszintén most is nagyon hiányoznak. Nagyon nagy munka volt benne. Hát sajnos akkor meg kellett hoznom ezt a döntést, hogy miért nem tudom a továbbiakban ezt folytatni. De hát a sikerek azért nagyon, tényleg nagyon hiányoznak. Nem minden nap lép az ember fel a zenekarával mondjuk egy kongresszusi központba, vagy Pécset egy Kodály központba. Tehát ezek, azt gondolom, hogy a... Megvoltak a mérföldkövek, amire jó szívvel. Így van, tehát ezek óriási élmények voltak ezek, és hát odáig eljutni úgy lehetett, hogyha mi Pécsváradon a minősítő versenyeken a fúvózenekar aranyakat kapunk, és azt meg is kaptuk rendszeresen. A munka részét nézzük, általában egy ilyen kiszenekart kisvárosban összerakni, mekkora kihívás? A gyermeklétszám nagyon meghatározó, egyáltalán a zenei tudása, a hangszernek az ismerete a gyermekek szempontjából nagyon meghatározó, és hogy csapatban hogy tudnak megszólalni, mert az a legfontosabb, hogy egy ifjúsági fúvózenekar. Hát pontosan igen, hát ez a lényeg a fúvózenekari munkának, hogy gyakorlatilag az anyagot, amit meg kell tanulnunk, azt először én órán, sokszor órai keretek közt betanítom nekik, átnézzük egyszer, kétszer, háromszor, ötszázszor, és utána, amikor péntek esténként összeültünk próbálni, akkor szépen összerakjuk a műsort. De hát ugye állandóan van hiányzó, állandóan valaki van valahol, tehát nehézségek megvannak. Hát ezt kell, akkor pótpróbát kell összehozni, akkor föl kell hívni anyukát, apukát, hogy hol volt a kisfia. Tehát ezek a munkák, ezek erről szólnak. Ezek őrültek föl téged, Isten igazából, hogy látod. Hát
nem pont ez volt az oka annak, hogy nekem most be kellett fejeznem ezt a fúvózenekari munkát. Nem csinálok titkot belőle, túl sok volt a Royal mellett. Tehát mikor péntek, szombat az ember lakodalmat zenél, és reggel 6-kor, 7-kor ér haza, akkor utána vasárnap délőtt, mikor Gyűdön katolikus misét zenéltünk, és 0 óra alvással, akkor az kicsit, hogy akkor elgondolkodtam, hogy ez most lehet, hogy picit sok. És a Gyergőcön talán fényképen lát, úgyhogy ez kicsit akkor sok volt, és egyre több ilyen ütközés volt, és a Royal részéről is kaptam egy nyomást, hogy akkor jó lenne elgondolkodni, hogy milyen irányba, és hát muszáj volt döntenem, ami egy nagyon nehéz döntés volt, fáj is a szívem miatt. Ott a többieknek nincs másodállásuk, vagy főállásuk éppen? Van, csak ők sokkal rugalmasabban ezt meg tudták kezelni. Most van olyan, aki tűzoltó, ő úgy tudta a napjait intézni, hogy ezzel nem volt soha probléma. Te meg délután tanítottad a gyerekeket, és hát valamikor persze. Próbálni is kellett volna. Hát így van. Tehát péntek este voltak a fúvózenekari próbák, este 7-kor, hát volt, hogy nem tudtam próbálni, mert éppen lagziba zenéltem. Csak hát ugye ez most akkor... Utólag nem bántad meg a döntést? Hát... Nem bántam meg, viszont fáj a szívem miatta, persze, hát egy 35 fős fúvózenekartam, de fél élete munkája benne van, ezt abba hagyni, ez egy nagyon, nagyon rossz érzés, és hát, de hát most van a fafúvós kollégán Kovács Zsolt, ő most a karmester villányban, bár el kell mondjam, ugye, hogy itt a pandémia, ugye nagyon nincsenek próbák, nem is lehetnek, de ő a Siklósi fúvózenekarnak is a vezetője, szerintem ő ezt kiválóan meg fogja oldani. Még egy kicsit itt maradva a zenekarnál és az Ámán vonásoknál, tehát mind édesapát, mint te azért egy ilyen karakteres arculatot adott ennek a zenekarnak. Igen, próbáltuk ugye a zenekar, hát igen, arculatát ugye a saját érzéseink vagy ízlésünk alapján formálni. Nekem is sok olyan zenei stílus tetszett fiatal koromból, amit próbáltam itt a zenekarra átfinni, hogy is fogalmazzam ezt. Tehát, ez a repertoárban is megjátszott? Pontosan erre célzom. Mondhatjuk egy kicsit, hogy ez a Villányi Zenekar egy kicsit fesztivál zenekar is volt, éppen a fellépések minősége és stílusa miatt? Igen, tehát erre is törekedtem mindig, hogy a repertoár széles legyen, és ha éppen egy fesztiválon kellett zenélnünk, akkor olyan műsort zenéltünk, olyan műsort adtunk elő, ami éppen akkor oda passzolt. Hogyha egy olyan kis fellépésket, egy falusi kis, most mondok valamit, nyugdíjas otthonban pár polkát, keringőt kellett eljátszani, oda azt a műsort tartottam jónak, és ezért mindig így hoztam össze a műsort, hogy választékos legyen, és a gyerekeknek ez nagyon tetszett. Mit tartasz a legnagyobb sikernek, amit elértél el ezzel a zenekarral, mondjuk a Kongresszusi Központban, a Németek gáláján fellépni, az egy kitüntetés, ugye? Ez így van, pontosan. De hát ezt meg is fogalmaztad, pontosan ez volt a szakmai munkámnak a csúcsa, tehát a Pécs Kodály Központ, ugye itt is volt egy ilyen gálaműsor és Kongresszusi Központ. Ez óriási élmény, amikor az ember több ezzel nézik és hallgatják, és utána jönnek az elismerő szavak, hogy szép volt, jó volt, tetszett nekik, ez óriási. Egy 1000%-on pörgő embernek, mint te, mit jelentett a karantén, a pandémia megjelenése, ami a mai napig azért visszafogja a fellépéseidet is, a Royallal akár, gyerekekkel a próbákat, gyakorlatilag teljes satufék? Ezt igen, pontosan fogalmazhatunk így, hogy teljes satufék. Ugye jelen esetben még online tanítás is van, tehát ugye Messengeren keresztül hallgatom a gyerekek órai produkcióját. Hát nem ugyanaz, ugye? Ez abszolút nem. Tehát nyilván megteszünk minden tőlünk telhetőt ilyenkor, de ez nem az igazi. Nyilván nem látom ott a testtartást, nem látom úgy a szájtartást, nem hallom, hogy milyen hangot fúj, vesz-e tisztességesen levegőt. Tehát ugye ezek a szakmai problémák, amit interneten keresztül nem lehet. Nagyon, nagyon várom már az órai, tehát az élő órai munkát, mert hát az igazi.
Én úgy magamban számolgattam és satszolgatok, hogy olyan 60-70 fellépésetek volt nagyjából a Royal-al éves szinten. Ugyanez vissza fog jönni, vagy átalakul egy kicsit a szórakoztatóipar? Egyáltalán mire lesz majd igény? Nagy kérdés így majd a karantén után. Hát ez így van. Erre most én nem is tudok választ adni. Remélem, hogy nem omlik ez egész iparág össze. Bízom benne, hogy továbbra is tudunk menni, és ez, mondjuk az, hogy teljesen, ami előtte volt, az nem fog visszatérni, ebbe biztos vagyok, de mondjuk azt talán nem is bánod, ugye? Az egy kicsit azért túlpörgés volt. Kicsi sok volt. Tehát igen, mikor volt egy, az a havi 8 lakodalom az sok. Tehát az nem kevés. Igen. Tehát egyik lakodalomból ki, másikba be. És ugye akkoriban sokszor volt egy közte fúvózenekari próba vagy fellépés. Igen. Nyugodtabb vagy most? Kellett azért egy kis pihenő, hogyha nem is ilyen sok? Hát kellett, bár nem egy ilyen fajta pihenőre számítottam, mikor ilyen külső okok miatt, tehát a pandémia miatt kell otthon maradni az embernek, de egy pihenő mindig jól esik. Hát 95-ben kezdtem a zenélni, azóta vasárnapja nincs az ilyen zenészembernek, magamfajta zenészembernek, ugye ezt végig alussz az ember nagyjából, de nem panaszképpen mondom ezt, mert sokan csinálják, sok kolléga van, akik ugyanezt csinálják, és bírják, és ügyködnek. Hát az zenészek, azok így dolgoznak. Hát alig várom már, hogy egy fellépésetekre, akár a Fülemülébe, vagy bárhol elmehessünk a televízióval. Nagyon sok ilyenről tudósítottunk már, készültek interjúk. Hát bízunk benne, a következő 10-20 évben nagyon sok ilyet még be tudunk majd pótolni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál nálam. Én köszönöm. Kedves nézőink, Napjaink című közéleti magazinunkba mára ennyi fért, viszont adásaink ismétlésével minden este 7 órától várjuk Önöket a képernyők elé.